Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakással érkezem. Ahogy már az utóbbi 2 hétben, most is úgy gondoltam, hogy akkor egyszerre rakom ki mind a 2 kapcsolatnak az energiáit az azonos kérdésre, úgyhogy vágjunk is bele. Ahogy szokás, ők azok, akik jelenleg együtt élnek, és ők azok, akik nem élnek párkapcsolatban együtt. Jó, akkor lássuk, hogy mi a helyzet azoknál, akik jelenleg együtt élnek, és akkor mindegy, hogy ők előbb vagy később jöttek össze, az a lényeg, hogy ők jelenleg együtt élnek. Ők vannak most naponta együtt, ők osztják meg közösen a házat, a bevételt. Szóval mi a helyzet náluk? És mindegyiknél úgy csinálom, hogy 2 lapot rakok, 2 a férfi és 2 a nő részéről. Középen a személyjelölő, mint férfit raktam, aki közös a 2 kapcsolatban, de ha a nő közös a 2 kapcsolatban, akkor kérlek cseréljétek meg. Szóval kezdjük. Mi a helyzet a jelenleg együtt élők között? Mi az állás? Mi a felállás náluk? És mi a felállás az új kapcsolódásban, akik nincsenek együtt, vagyis nem is új, hanem akik nincsenek együtt, azoknál mi a jelenlegi felállás? Ugye kijött a jelenleg együtt élő kapcsolódásban, kijött a férfi részéről a szerencse és a bosszúság, a nő részéről a szerelem és az ellenség. És ez alapján azt gondolnám, hogy a férfi szerencsésnek érzi magát, hogy ott lehet, de ennek nagy ára van. Úgy gondolom, hogy ez a szerencséérő nagy árat fizet, állandó veszekedést, állandó összetűzést, tehát a nyugalmával fizet azért, hogy szerencsésnek érzi magát. Míg a nő tagjában mondhatnánk, hogy szerelem van benne, de így az ellenséggel vegyítve, párosítva, sokkal inkább azt gondolom, hogy ez egy keserű érzés. Egy megkeseredett szerelmet érzek ebből a párosból, ebből a kombóból. Igen. De azért megkérdezem, hogy a férfi miért érzi szerencsésnek magát? Mi az oka itt a szerencsének? Miért érzi ő szerencsésnek magát? Érdekes, kijött rá a veszteség, az özvegyasszony, az utazás és az állandóság. És olyan, minthogyha... Nem tudom, most az jön, hogy olyan, minthogyha ez az özvegyasszony jelöljen bárkit is ebben a pillanatban, minthogyha ő valami a hídbe menekült volna. És ő nem akarja ide követni. Valahogy nekem most ez jön. Tehát, hogy ő nem akarja
hogy elvesztette ezt a nőt azért, mert ő beleállt a hitébe, a lelki dolgaiba talán, és, és ezért ő szerencsésnek érzi magát, hogy ő ezt nem csinálja. Mert hogy ő valószínűleg inkább a földi örömeket részesíti előnybe, és, és ő nem akart ebből részt venni. Elképzelhető, igen. És mit jelent itt az ellenség az együttélő párnő tagjánál? Mit jelent az ellenség? Mire vágyik? Érdekes, kijött rá ugye a vágy, a tolvaj, a látogatás, a kevés pénz is a levél. És én nekem most ebből az jön, hogy arra vágyik, hogy tűnjön már az a nő az életünkből. És az a nő, azt feltételezem, hogy a másik kapcsolódásról tud ő, és valahogy ő úgy érzi, hogy az egész szörnyűségnek az oka az ő létezése. Mert ugyan nincsen kapcsolat, és nincsen hír se, de lehet, hogy mondjuk akivel együtt él, párjával, azzal nincsen már semmilyen élet, testi kapcsolódás, beszélgetés is csak minimális, de mindenképpen ez a mondat jött így a fejembe, hogy tűnjön már el ez a nő az életünkből. Tehát sok esetben erről lehet szó. Jó. Megnézzük akkor, hogy a másik kapcsolódásban mi jött ki. Ugye ott kijött ott is a férfi részéről a bosszúság, érdekes módon mindenhol bosszús, és az örvendezés, ami hát kicsit ellentmondásos, viszont jelentheti azt is, hogy ő azon bosszankodik, hogy a másik vajon mit csinál. Hogy ő kimaradt a másik életéből. Tehát nagyon érdekes, hogy ugye itt nem akar belefolyni ilyen lelki dolgokba, ezért ő szerencsésnek érzi magát, hogy nem is kell neki belefolynia. Itt pedig azt mondja, hogy ő azon bosszankodik, hogy valaki itten örvendezik, vagy ő örvendezik, és élvezi a dolgokat, de rákérdezünk, hogy mit jelent itt a bosszúság ebben a kapcsolódásban. Mit jelent a bosszúság? Kijött rá az ajándék, a vágy és a lelkész. Igen, szóval inkább itt nekem ez jön, hogy bosszankodik rajta, hogy ilyen felszínes köztük jelenleg a kapcsolat, ha van, pedig ő mély lelki kapcsolódásra vágyna, és nagyon örülne ennek, és igazából ez okoz számára problémát, hogy csak a felszínes kapcsolat van közöttük. És mit jelent itt a másik, a fel nem vállalt kapcsolat részéről, a féltékenység és az özvegy férfi, ami ugye elsőre hát abszolút féltékenységet jelent a nő részéről, és magányosságot is, de rákérdezek, hogy miért van itt a féltékenység. Mi ez az utazás? Kijött rá az utazás, a kevés pénz és a gyermek, azért igazából félelmet jelent, hogy ez a fél már kevés esélyt lát arra, hogy újrakezdés lehetséges. És mit jelent az özvegy férfi itt? A
Fel nem vállalt kapcsolódás esetén mit jelent? Rengeteget gondolkodik a hazugságokon, hogy mit veszített, mit tűnt el az életéből, a hamisságot olva és a gondolatok lapja jött ki rá. Úgyhogy azon gondolkodik, tulajdonképpen azon gondolkodik, hogy mit kell ebből neki megérteni, mit kell ebből neki megtanulni, mire kellene rájönni, mi ebből a tanulság, ebből az egészből, ha már úgysem lesz ebből újra kezdés. Jelenleg úgy tűnik ez a helyzet a fel nem vállalt kapcsolat esetén. És akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról a felek a két kapcsolatban. Először megnézzük ugye a felvállalt kapcsolatot, hogy ők mit gondolnak egymásról, és aztán meg a fel nem vállalt kapcsolatot. Tehát a felvállalt kapcsolatban a középső személy mit gondol a párjáról? A felvállalt kapcsolatban a középső személy mit gondol a párjáról? És a párja mit gondol a középső személyről? És akkor megnézzük, hogy a fel nem vállalt kapcsolódásban mit gondol a középső személy az ottani párjáról, a középső személy mit gondol róla, és a párja mit gondol a fel nem vállalt kapcsolódásban a párjáról, a középső személyről. Lássuk, akkor a felvállalt kapcsolódásban kijött ugye a középső személy részéről a gyermek és a veszteség, és azt gondolja, nekem most az jön, hogy ő nagyon gyerekes, ez a társa, az nagyon gyerekes. És most nem a gyermeket érzem belőle, hanem a gyerekességet. Az, hogy önállótlan, hogy megbízhatatlan, hogy gondatlan, így a veszteséggel együtt. Ezeket a gyermeki tulajdonságokat, ami alkalmatlanná teszi őt felnőtt életre, mondjuk így. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt a veszteség, miért érzi ő a felvállalt párjával kapcsolatban ezt a veszteséget, miért van benne ez a veszteség. Szomorúság, katonatiszt, váratlan öröm. Hát azért, mert az, amit elmondtam, tulajdonképpen eltávolította őket egymástól, és nem tudnak új megélést együtt megtapasztalni. Tehát nem tudják megújítani akkor ezt a kapcsolatot, akkor inkább így mondom. És a felvállalt kapcsolódás párja, ő viszont a halál és a betegség jött ki rá. Azt gondolja, hogy nagyon beteges ez az ember. Valószínűleg sitem, és így... És nem is az, hogy nagyon beteges, hanem az, hogy rossz irányba változott meg. Inkább így gondolom, hogy változott, de nagyon rossz irányba változott. Miért változott itt rossz irányba, illetve mit jelent itt ez a halál-betegség kombináció? Kijött rá ugye a hűség, a kevés pénz,
a bosszúság, a vágyakozás, az özvegyember és a pénz. És erre most az jött, hogy nagyon egy jó ideje már nincsen meg az anyagi biztonságuk, nincsen már meg a vágyakozás közöttük, és nagyon magányos ő is. Ő nagyon magányosnak érzi magát ebben a kapcsolatban, nagyon egyedül érzi magát. Ugye még a középső személy úgy érzi róla, hogy betegesen gyermekes tulajdonságai vannak, viselkedése van, inkább így mondom, és ez a férfi, vagy a középső személyt elszomorítja. A párja viszont azt gondolja, hogy már nem is dolgozik, nincs is pénz, vágy sincsen, már jó ideje, szóval ez az egész helyzet, ez az egész kapcsolatok elég betegesnek tűnik, és akkor megnézzük, hogy az újabb kapcsolódásban mit gondol a középső személy az ottani párjáról. Hát ott kijött az ajándék és a remény. Azt gondolja, hogy egy ajándék a számára, és valamiben reménykedik vele kapcsolatban, vagy az új kapcsolódás, vagy hát a fel nem vállalt kapcsolódásban a párja az reménykedik benne valamiben, de mit jelent itt a remény? Arra kérdezzünk rá, hogy mit jelent itt a remény. A remény mit jelent? Kijött a bíró és az állandóság, és erről azt gondolom, hogy arra vonatkozik itt a remény, hogy talán történik egy isteni igazságszolgáltatás, egy égi közbeavatkozás, aminek folytán ez az egész helyzet valahogy csodamódra megváltozik. És akkor a fel nem vállalt kapcsolatban a pár, a társnak a gondolatai a középső személy felé, ott van a lelkész és a féltékenység. És ez egy mély félelmet, egy nagyon mély kapcsolódást, és ugyanakkor nagyon mély félelmet is jelent, és miért van itt a féltékenység, megkérdezzük, hogy miért van itt benne, miért gondol ő erre. Azért, mert ugye kijött az özvegyember, az utazás és a házasság, mert hiába ez a mély lelki kötelék, ugyanúgy, mint a másik nőnél, itt is kijött a magányosság, de itt a férfinak a magányossága jött ki. Tehát itt a férfinak a magányosságát érzem, ott viszont a nőnek a magányát éreztem ebből a befelé fordulóból. Itt viszont azt érzem, hogy a magányos férfi mégis a párkapcsolat felé indult el, vagy indul el, és ezért van benne a fel nem vállalt kapcsolatban ez az érzés, vagy ez a gondolat, hogy ő fél, vagy hát ez a félelem. Jó. És akkor megnézzük, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Jelenleg mit éreznek ők egymás iránt? Mi az, amit ők egymás iránt éreznek? Mit éreznek ők egymás iránt? Először megint a felvállalt kapcsolódásnak a párjait nézzük, tehát a felvállalt kapcsolódásban a középső személy mit érez a párja iránt, mit érez a felvállalt kapcsolódásban a párja iránt a személy. És a párja mit érez a középső személy iránt.
nagyon érdekes, mert a középső személy kijött az ajándék és a szomorúság. Érdekes módon, mert az előbb a másik kapcsolatról, a gondolatoknál is az jött ki, hogy ajándék. És itt most az érzéseknél jön ki ez az ajándék, de valójában ez egy szomorú ajándék, egy olyan ajándék, amit az ember a háta közepére sem kíván, de ugyanakkor mégis örül neki valamilyen szinten. Ugye láttuk a legelején szerencsének éli meg, hogy ez a kapcsolat így van, vagy van egyáltalán, és itt ez a szomorú ajándék megint csak erre utal, és ebből a komfortzóna jön nekem. Ezek, amik így kijöttek, hogy gyerekes ez a nő, már bocsánat, hogyha nő, nem úgy viselkedik, tiszta, gyerekes dolgai vannak, rengeteget veszekszenek, de mégiscsak jó, mert legalább el vagyok itthon, nem kell kimozdulnom innen, ezt megszoktam. És akkor így közbevetésként ugye elmondom, ugye, hogy csináltam egy ilyen nagyon rövid videót, hogy mi az a komfortzóna, és ebből csak egy mondatot mondanék el, hogy a komfortzóna nem az, ahol mi jól érezzük magunkat, hanem az, amit mi megszoktunk. És ő benne, és ezek a lapok pont ezt mutatják, hogy ez egy hátam közepére sem kívánt ajándék, ez a párom, de vele vagyok már x ideje, ő olyan, mint én, ő a kedvem szerint csinálja meg a kaját, igazából azt se bánom, hogy néha gyerekes, mert már megszoktam, és ettől érzem én kényelmesnek az életemet, és akkor ezért vagyok itt. Ez a komfortzóna jelentése valójában, és ezért van ez a helyzet jelenleg, mert úgy egyértelmű, hogy ő ez neki így jó valamilyen szinten, hiszen a szerencselapjával kezdtünk. Megkérdezem azért a szomorúságot, hogy mit jelent itt, miért van itt az ajándék szomorúság, és akkor a szomorúságra kérek. Az ajándék szomorúság mit jelent? Kijött rá a halál, a kevés pénz és a vágy, és hát úgy tűnik, az előbb ugye a párjánál jött ki a gondolatoknál, hogy nincs már köztük testi kapcsolat, itt is eléggé ez az utalás, hogy nincsen kapcsolat közöttük. És akkor a felvállalt kapcsolatnak a párja, ott a pár, nála kijött a remény és a féltékenység, és ő még reménykedik abban, hogy ez a dolog helyrehozható, és a féltékenységet megkérdezzük, hogy félelmet jelent, féltékenységet, vagy miért van itt ez a féltékenység. Nem is rakok rá, mert jött is közben hozzá az információ, az állandóság jött ki, és azért van itt ez a féltékenység, és azért van itt ez a félelem, mert dolguk van, mert megoldandó feladatuk lenne, és addig, ameddig nem oldják meg, addig együtt kell lenniük, és annak ellenére, hogy tele vannak félelemmel, fájdalommal, ellenséggel, veszekedéssel, mindennel, ezzel az állandósággal nekem ilyen, mint hogyha az jönne, hogy nincs itt mit kérdezősködni, nekik addig van dolgok, ameddig meg nem oldják ezt a feladatot, és hogy hogyan oldják meg, erre majd később rákérdezünk, de most
megkérdezzük akkor azt, hogy mit érez a fel nem vállalt kapcsolatban a középső személy az ottani párja iránt. Mit érez a középső személy a párja iránt, és a párja mit érez a középső személy iránt. Milyen érdekes. A középső személy a fel nem vállalt kapcsolatban kijött a házasság és a váratlan öröm. Ő neki olyan, minthogyha ő valamilyen módon elkötelezettnek érezné magát felé a kapcsolat felé. Mintha ez egy nagyon mély kötelék lenne az ő részéről, ami egy meglepetés az ő számára is, pozitív meglepetés, hogy ő milyen nagyon nagy szeretettel és örömmel gondol erre a kapcsolatra. De mit jelent itt ez a házasság, váratlan öröm kombináció az ő részéről? Minden bővebbet tudhatunk meg erről, úgy a kettőről együtt. Mit tudhatunk meg erről? Mi van ebben a férfiban? Kijött rá a lelkész, a vágy és a remény. És ettől pontosabb és tartalmasabb megfogalmazás nem is lehetne. Tehát ő minden szinten, testileg, lelkileg, érzelmileg, mindenhogy ez a párja számára az, aki a valaki, a nagy ő, a mindent is megtestesítő valaki, akihez mélységes mély kötelék fűzi, ami még ő számára is meglepő. Igen, és akkor nagyon is helyén való az, amit az előbb a komfortzónáról mondtam, hogy akkor ugye kérdés jönne, hogy ha ezt érzi iránta, akkor miért van ott? Azért, a komfortzóna miatt. Azért, mert ehhez nagyon nagy erő kell, hogy az ember a komfortzónáját ott hagyja. És most nagyon sokan gondoljátok, és sokszor látom is a kommentben azt, hogy mert könnyű, vagy dönteni kéne, és akkor ott kellene hagyni, mert hogy nem jó, nem jó. És én csak azt kérem tőletek, hogy mindenki gondolja végig, hogy ha ő neki kell dönteni, ő van beleragadva egy ilyen komfortzónába, milyen könnyen dönti, milyen könnyen hozza meg ezt a döntést, milyen könnyen áll fel, hagyja hátra az egész életét, és indul bele a vakvilágba, bolond múltjára. És akkor lehet ítélkezni a másik emberen, ha én biztosan tudom, és nem csak így leírogatva, meg ilyen Facebook like post szinten, hanem hogy tényleg megtenném. Ez javaslom, hogy úgy gondoljátok végig, mielőtt így könnyedén azt mondjátok, hogy akkor miért nem? Ezért. Mert nagyon nehéz megtenni, nagyon nagy erő és bátorság kell hozzá. Én tudom, én megtettem sokszor. Tehát úgy, és nekem szerencsém van, nekem mindent megadtak hozzá születésemkor, de ezt kevesen mondhatják el, hogy ennyi bátorságot odaraktak bolygó meg energia szinten, mint amit nekem, úgyhogy de ezért nagyon meg tudom érteni azokat, akikben viszont nincsen meg ez a bátorság. De lássuk a másik, ennek a fel nem vállalt kapcsolódásnak a másik tagja mit érez, és itt is kijött a féltékenység és a hűség. Ugye a felvállaltnál kijött a féltékenység és a remény, ő reménykedik, hogy helyre jön ez a kapcsolat, és ott
és így összességében nézve még inkább igaznak gondolom az állandóságról, amit mondtam, hogy nekik talán pontosan ez a feladatuk, hogy felismerjék azt, hogy fel kell nőni az egyiknek, vagy mindkettejüknek a gyermeki viselkedésükből, és amit nem lehet coach nélkül, nem lehet segítő nélkül megcsinálni, ezt így megint csak mondom, mert sok év önismeret után sem tudom azt mondani, hogy én magamra is mindenre rálátok. Aki meg egyáltalán nincs hozzászokva, az meg elveszik végképp ebben a feladatban, és itt azt gondolom, hogy nekik pont ez az egyik feladat, hogy felnőjenek, és meghozzák a felnőtt felelősségteljes döntéseiket. Ehhez viszont ezt fel kell ismerni, egyrészt a komfortzónájukat, másrészt az, hogy tényleg ez a feladatuk, és a harmadik pedig a bátorság kell hozzá. A negyedik hátráltató tényező mondjuk a család, a rokonság, a gyerekek, és akkor ezt mind elsoroltam, akkor ezt már láthatjátok, hogy ez egy nagyon nehéz helyzet, és az újabb kapcsolódás valahogy ezzel tisztában van, de ettől még ő kitart és hűséges, és itt van a féltékenység, a félelmek, és az előbb már kijött, hogy ő fél attól, hogy nem lesz itt újrakezdés, nem lesz itt új szakasz, de rákérdezünk, hogy mit jelent itt a féltékenység az ő érzéseiben. Mit jelent a féltékenység? Ó, hát szegényem, ellenség és a szerelem lapjával, hát ő megküzd magával, tulajdonképpen a féltékenységgel, a félelmeivel, tényleg ezzel, hogy nem lesz új kezdet, és próbálja időnként pozitív megerősítést magában alkalmazni, életben tartani az ő vágyait, reményeit, de úgy tűnik, hogy ez elég megerőltető számára, mert hogy az ellenség itt azért az nagyon mélyen ott van. Jó, akkor azok számára, akik ebben most érintettek, hát nincsenek egyszerű helyzetben, az látszik. És a következőkben megnézzük azt, hogy fog-e változni ez a kapcsolat, milyen irányba fog változni ez a kapcsolat, vagy nem változik ez a kapcsolat, ez a 3-as kapcsolódás. De ez megint csak a tagoknak lesz, csak a tagok számára lesz elérhető, amit vagy az eddig elkészült videó, az pedig mindenki számára, úgyhogy köszönöm, ha itt voltál, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és ha csatorna tagja leszel, akkor te is megnézheted a folytatást, és ha megosztod, azt is hálásan köszönöm, a véleményedet is, ha megosztod, illetve vasárnapig lehet még jelentkezni az önismereti kurzusra, és bizony a gyermekkori traumák és sérülések elengedése és felszínre hozása is valamilyen szinten része annak a kurzusnak, úgyhogy aki szeretne fejlődni, változni, javítani az életén, a kapcsolatán, annak csak ajánlani tudom. Még egyszer mindenkinek minden jót kívánok, köszönöm, és sziasztok!